megjött a nana, megjött a nana. Bubó, megjött a nana, gyere, hogy egy puszi. Jó. Gyertek kis csorogat, gyertek még egy puszit adjál, mert meghalok a puszikért. Meghalok a puszikért. Sokat repült a nani, gyere ide, Maki, gyere ide, adjál puszit a nanának. Jó volt az utam, igen, nagyon jó. És mentem repülni veled. Voltál már te is velem repülni. Még nem így, még akarok menni. Fogsz is a nagyban, anyával. Vivike, gyere! Várjál, baba felemeli, Nani. Várjál. Jó, de ügyes vagy. Köszi szerelmem. Mert lefektetjük, és kinyitjuk, Igen, gyere baba, te is. Gyere baba, gyere. Hát egy ilyen kendő, figyelj. Egy nagy kendő. Egy kendő. Gyere te is. Nani, egy kendőt is. Jó, de jó. Gyere, kinyitjuk, jó? Kinyitjuk. Együtt. Kinyitjuk. Így. Egy, kettő, három. Így, várjál. Már egyik kész. Most jön a másik. Nem baj. Jaj. Jaj. Meg vagy, Muckó? Várjál, mert összetörjük a csok. Na, egy. Mit gondolsz, mi van benne? Csomódi. Ezt a Marica Jót tettünk. apáé, ezt meg neked, Marica ilyen vicceset küldött. Aha. Meg a gyerekeknek egy csomó. A Marica küldte. Kis vakon. Ez az anyáé. Kinyitom. Jó, de szép. Köszönöm. Nagyon szép. Várjál. Kinyitom. Nem töröm. Annyi itt is van kis vakon. Tessék, drágám. Adsz egyet a Vivinek is? Ott a búk. Ez a Vivikéjé. Csoki. Gyere itt a Tóró Rudi. Kinyissa, anya? Igen. Tessék, drágám. Ez a tiéd is. Nem tudom, kérdezd meg a Nani. Ez a tiéd. Az mindenkié. Nézd, anya, annyiba sikerült a paprikát elvenni. Jó van. Tedd oda azt. Mi van? Gyere, Rufi. Azt majd kinyitjuk, jó? Itt gyors, ezeket be kell tenni a túrótút, ez is túrórudi. Ez is csolódi. Lassan be kell rakni ezt a... Kié ez a kis cipőke? Mondom, hogy nagy lesz neki. Vivi, adj egyet. Tessék, nagy lesz ez a Vivinek. Mondtam, hogy nagy lesz az a 23, az egy hülyeség. Még a 21 is nagy. Gyere, felpróbáljuk, jó? Gyere, felpróbáljuk. Szedd a Vivinek. Attól nézd csak, Vivike, tessék, túrórudi. Nézd csak, Bubó, hát nagy. Jól tudtam én, hogy elég lett volna a 20-as. 20-as? Hát nézd meg, ez 21-es cipő, hát a Vivi lába. Na, akkor jött mennyi, Mati. Figyelj. Itt van Vivi, ne gyere. Neked is hoztam, ugye? Ó, sok minden van ám. Annyi sok minden. Ide néz, itt